Ja, és még elfejtettem valamit akkor már, hogyha így ilyen szépen kicsíptem magam, és úgy tetszik a szememen ez a smink, vagy ez a festék, akkor azt is elmondom, hogy igazából nagyon fontos az, hogy szeressük magunkat. Tehát az, hogy egy nő vagy egy férfi szereti magát, az nem azt jelenti, hogy beképzelt, hanem azt jelenti, hogy elfogadod magad olyannak, amilyen vagy. Elfogadod magad minden hibáddal együtt. Minden kis apró kis ráncocskával, ugye, nekem is vannak. Én egyáltalán nem szégyellem azt, hogy a homlokomon van néhány ránc, mert ez azt jelenti, hogy az életem során sokat gondolkodtam. És egyáltalán, hogy itt is van egy kicsi kis mosolyránc, ez azt jelenti, hogy mindig mosolygok, de tényleg mindig mosolygok. És amúgy meg elégedett vagyok magammal, mert most így nézek ki. De viszont 20 évesen lehet, hogy talán simább volt az arcom, nem volt ennyi ránc rajtam, de viszont akkor valószínűleg nem tudtam volna ilyen jó kifesteni a szemem. Illetve nem is volt szükségem akkor festékre. És nagyon fontos, hogy egy nő az miként éli meg azt, hogy ő nőnek született. Hát ez nagyon fontos kérdés, hogy nőként hogy éled meg a mindennapokban az, hogy te nőnek születtél. És én gyerekkoromban is mindig tűsarkút vettem fel, kisminkeltem magam, de tényleg, anyám tűsarkú cipőjébe jártam otthon, és annak ellenére, hogy nekem például a bal lábam az nem teszi lehetővé, hogy tűsarkuba járjak, és igazából az öltözködésem is talán jóval másabb lenne, hogyha mondjuk úgy tudnék öltözködni, ahogy szeretnék. Tehát az én álmaimban, ugye az én női ideálom, az nem az a nő, aki bemelegítő nadrágba járkál, és ilyen tucat ruhákba jár, hanem előttem van egy olyan nő, aki mindig elegáns. Tűsarkú cipő, akár mondjuk egy ilyen színű kosztüm, egy kis rövid szoknya, és nekem ez a nő. Tehát számomra az álomnő az az, aki mindig